Szia! Én Tibi vagyok, ez pedig a Retrotech műhely. Ebben a videóban a képen látható Saba márkájú kazettás magnóról lesz szó. Nincs nagy hibája, de ami van, az a tulajdonos annál jobban zavarja. Amikor a készüléket csatlakoztatják a 230 voltos hálózatra, egy erőteljes pattanás hallatszik. A javítást természetesen a magnó szétszedésével kezdem. A tápkábel eltávolítása után leemelem a hangszórókat. Leveszem az elemtartót, mivel mögötte is van egy csavar, majd kicsavarom a csavarokat. Kellő óvatossággal leemelem a hátlapot. Ezt és a magnó belsejét a táp és a hangszóró vezetékek kötik össze, ezeket bontom. Először kimérem a táp feszültségét. Hogy szimuláljam az elemről történő működést, labortápról megtáplálom 12 volttal a magnót. A vezetéken ott a 12 volt, így már tudom, melyik vezetékhez melyik feszültség tartozik. A mérések előtt visszakötöm a tápegységet és a hangszórók kivezetését is. Amennyiben az elemeket szimulálva 12 voltot kapcsolok a készülékre, a pattanás nem hallható. Ellenőrzöm, hogy a készülék egyáltalán működik-e, de rendben bekapcsol. És ezután egy hosszadalmas mérési folyamat következik. Megmérem a feszültségeket a kapcsolási rajz alapján. A kapcsolási rajz alapján van egy kis tranzisztoros áramkör, ami a tápfeszültség vonalában van, és csak akkor aktív, ha nem elemről van táplálva a magnó. Ezen keresztül a hálózatról még a magnó bekapcsolása előtt kb. 5 volt kerül ki a tápágra, ami közvetlenül a végfok IC-t is táplálja. Ez gondolom már beindítja az IC-t és lezajlanak a bekapcsolási tranziensek, ami miatt a pattanás hallatszik. Kimértem minden alkatrészét ennek a kis áramkörnek, de nem találtam hibát vagy rossz értéket. Még az jutott eszembe, hogy a tápot 220 voltra méretezték eredetileg, és a nagyobb 230 volt miatt is lehet ez a jelenség. Azonban döntést kellett hozni, és végül egy olyan megoldás mellett döntöttem, ami véglegesen megoldja a problémát. Beépítettem egy kis 12 voltos relét, ami csak akkor húz be és engedi át a hangszórók jelét, amikor a készüléket bekapcsolják. Így, ha csak nem bekapcsolt állapotban dugják a magnót a hálózatra, a kattanás nem juthat ki a hangszórókra. Ki is mértem hát a kapcsoló feszültség levételének pontját, illetve a hangszóró jelek útját. Elkészítettem a 12 voltos tápvezetéket, illetve a hangszórók vezetékeit a reléhez.
A relé lábait zsugorcsővel szigeteltem. A relé rögzítése nem volt nehéz, találtam egy jó nagy szabad helyet, ahova oda tudtam ragasztani. A vezetékeket is könnyen el tudtam vezetni a nyomtatott áramkör megfelelő részéhez. A relé kapcsoló feszültségét a bekapcsoló gombra és a testre kötöttem. A hangszórók jelvonalának megszakítása már nem volt ilyen könnyű. A végfok IC-ből a jel először a fejhallgató csatlakozóra ment, ami egyben le is választotta a hangszórókat. Mivel szerettem volna a fejhallgatót is megkímélni a kattanástól, így még előtte kellett megszakítanom a jel útvonalát. Ezt viszont csak a nyomtatott áramköri sáv átvágásával tudtam megtenni. Így hát egy megfelelő helyen átvágtam a vezetősávot és megtisztítottam a két oldalát a forrasztáshoz. Ellenőrzés után beforrasztottam a relé felé menő vezetékeket. Ugyanezt elvégeztem a másik csatornán is. Persze forrasztás előtt itt is ellenőriztem. Az első teszt szerint minden jól működik, a relé szépen kapcsol ki és be is. Mehet vissza a burkolat, a szerelés készen van. A csavarok helyei sajnos elég rossz állapotban voltak, ezen kicsit javítottam. Ennek hatására most mind az 5 csavar szépen tart. Egy kis felületi tisztítás soha nem árt.
A gyönyörű állapotban lévő előlap is kap egy kis tisztítást. Jöhetnek vissza a hangszórók. És akkor nézzük összeszerelés után. Rákapcsolom a hálózati feszültséget. Kattanás, pattanás sehol. Bekapcsolás után viszont hangtalanul behúz a relé, és már szól is a rádió. Nem, nincs semmi baja, én fordítottam meg a hangsávot, hogy ne tiltson le a YouTube. Ilyen szolid és visszafogott most itt nálunk. Igazi dísze az asztalnak ez a kis magnó. Ritka ennyire szépen megőrzött műszaki eszköz az ő korában. Ezt a készüléket még az előző évezredben gyártották, 1984-85 között. Több mint 40 éve. Vállalkozást kell indítani, így felolvasóst vagy valami. Nagyon helyes. Kiolvasod, van egy tipped? Akarsz valakit ajánlani? Bárkit mondhatsz, YouTube-et, színész. Rubit lehet mondani, ha be is szóba kerül? Nagyon adta. Jó. A hibát sikerült elhárítani, remélem még sok kellemes percet fog okozni a tulajdonosának a kis magnó. Én köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, lájkolj, kommentelj, vagy iratkozz fel csatornatagnak. Hamarosan jelentkezem egy újabb retro készülékkel.